maradjon! Húzd meg! Rendesen, fogd bele most már, maradjon! Te fogd vissza még egyszer, fogd vissza, menj mögé! Nyíltan védekezzed! Féljárom! Pörög! Az is jó, mehet tovább, mehet vissza, pörgedd már vissza! Bence! Gyuri! Ne beszéljünk ketten, akkor te beszélj neki, vagy én beszélnek, mert akkor nem tudja, mit csináljuk neki. Páros! Ott a feje, kapd már le! Lábodra vigyázz! Kapd le a fejét, ráncsd magad alá! Ráncsd magad alá, ott a vargyál is, ott lesz, csak biztosra menjél! Biztosra! Emeld a fejedet és bújjál mögé! Ott van, menj mögé, 2 pont, nyíltan kék! Tüdőt tedd rá, torosan! Torosan, fejfelé menjél! 2! Fogd bele! Hús!